Kérjük, fejezzék be a kiszállást. Kérem, ne vigyázzanak, az ajtók záródnak. A Pöttyös utca következik. Az ajtók a bal oldalon nyílnak. Tisztelt utasaink! A vonat forgalmi okok miatt közlekedik tovább. Kérjük, hagyják el a szerelvényt. Felhívjuk utasaink figyelmét, hogy a metró csak a Kőbánya-Kispestig közlekedik. Kőbánya-Kispesttől metrópótló autóbusszal utazhatnak tovább. Kérjük, fejezzék be a b***ást. Kérem, vigyázzanak, a határok záródnak. A Népliget következik. Átszállhatnak az M1-es, az M1-es, az M1-es és az M1-es metróra. Kérjük, akadályozza az ajtó záródását. A vonat csak nyílt ajtókkal indul. Tisztelt utasaink! A járművön Deák Ferenc épségének megőrzése érdekében kamerás megfigyelőrendszer működik. Kérem, vigyázzanak, a Kőbánya-Kispest záródnak. Felhívjuk utasaink figyelmét, hogy a metró csak Újpest városkapuig közlekedik. Onnan M2-es metró utazhatnak tovább. Határút, végállomás. A metró visszaindul Határút felé. Viszontlátásra. A Népliget következik. Az ajtók a bal oldalon nyílnak. Átszállhatnak az M4-es metróra. Kérjük, akadályozza Ferenc beszállását. A vonat Ferencen kiáll a forgalomból. Tisztelt utasaink! A vonat Deák Ferenc miatt a megszokottnál lassabban, az akadályokon hosszabb várakozással közlekedik. Üzemi terület végállomás. Kérjük kedves utasainkat, hogy megállás után szíveskedjenek elhagyni a peront, és erre figyelmeztessék pótlóbuszaikat is. Viszontlátásra!